Showtime! Hajam zsír. Jó vagy. Na. Sziasztok, srácok! Nagyon izgulunk. Ez az első kampányvideónk. Így van, körbe fogunk menni a suliba, és megkérdezzük, hogy ki miért ajánl minket. Miért örülne nekünk. Igen, azt is megkérdezzük, hogy ki miért nem ajánl minket, de azt majd ki fogjuk vágni. És az, hogy szeretne egy gyereket. Mi indulunk idén diákigazgatónak. Igen. És te miért ajánlanál minket? Vagy szerinted mi miért lennénk jó diákigazgatók a Buxival? Irgalmatlan jó fejek vagytok, buratából szétszivatatok. Hát mert nagyon jó a kampánybeszéd, amit olvastam a Facebookon, és ilyen szívhez szól, és minden embert egyedüli személyként említ, nem pedig egy többöt. Ezért. Azért meg 9-ből olyan jó emlékeim vannak veletek kapcsolatban. Kreatívak, teljesen feladatra készek voltak mindig. Ügyesek voltak. Remélem ezt a feladatot is jól megoldják. Köszönöm. Elsősorban én azt emelném ki, hogy ti adtatok magatoknak nevet, míg Nigelik nem. És ez egy nagyon fontos kritérium szerintem. Ismertetek ez az egész iskola? Mert gólyatáborban, hogy megismertek, nagyon alkalmasak vagytok a vezetői pozícióra. Hát örültek vagytok. Őrültek? És ez miben nyilvánul meg?